Hűvös őszi éjszaka volt, a csarnokot lágy fények világították meg, amelyek a vendégek boldog arcát tükrözték. Halk zene töltötte be a hangulatot, miközben a mennyasszony és a vőlegény, Anna és László barátok és családtagok vették körül, akik egy új szakasz kezdetét ünnepelték. Az esküvői fogadás minden volt, amiről Anna álmodott, elegáns, kifogástalan dekorációval és finom bankettel. Ez volt a nagy nap. A nap, amelyet Lukasz és én már több mint egy éve izgatottan vártunk. Minden részletet alaposan megterveztek, a helyszíntől, a büfétől a teret díszítő virágokig. A fogadtatás tökéletes volt, tele volt barátokkal és családdal, akik mindannyian a szerelmünket ünnepelték. Lukasz szeme ragyogott, amikor megláttuk egymást az oltárnál, és mellettem éreztem, hogy megáll az idő. Ezt a pillanatot semmi sem ronthatta el. Illetve azt hittem. A buli nagy örömmel kezdődött. A táncparket megtelt, az emberek mosolyogtak és kocintottak, és mindenki izgatott volt. De feszültség volt a levegőben. Anyósom, Donna Helene mindig is erős személyiségű nő volt, és úgy éreztem, bármennyire is próbáltam közelebb kerülni, soha nem fogadott el teljesen. A fogadalmak cseréje és az ünneplés megkezdése után Lukasz és én a kedvenc dalunkra táncoltunk. A környezet világos volt, nevetés visszhangzott az egész szobában, de hirtelen szokatlan csend vette át a helyét. Donna Helene merev testtartásával és metsző tekintetével közeledett ahhoz a színpadhoz, ahol a déjé volt. Anélkül, hogy bárki tudta volna, elvette a mikrofont. Hideg mosollyal és határozott tekintettel tett egy mozdulatot, hogy felhívja magára a figyelmet. A szemmel láthatóan megzavarodott déjé leállította a zenét. Minden tekintet ráfordult. Hölgyeim és uraim, fontos mondanivalóm van, hangja tisztán és határozottan csengett. Lefagytam. Mit tenne most? Az esküvői fogadásomon voltam, az én pillanatom. Miért akart annyira kitűnni? Én vagyok a vőlegény anyja, kezdte a lány, és mormogás hulláma terjedt végig a szobában. És anyaként jogom van azt mondani, hogy Lucasnak nem kellett volna a feleségére költenie a nászútra szánt pénzt. Ennek a pénznek az enyémnek kellett volna lennie, hiszen én emeltem fel. Rám kellett volna költenie, mint mindig, ahogy mindig is kellett volna. Megbénultam. Mint ez. Mit mondott? Ez volt az esküvőm, az a nap, amely életem és Lukasz egyesülését jelentette, és ő mindent tönkretett. A jelenlévők tekintete a sokk és a kényelmetlenség keveréke volt. Mi történt az anyával, akinek támogatnia kellett volna? Lukasz, aki mellettem volt, láthatóan dühös volt. Előrelépett, megpróbálta félbeszakítani anyját, de az nem engedte. És mielőtt bárki azt hinné, hogy önző vagyok, folytatta, egyedül neveltem fel Lucast, senki segítsége nélkül. És mindig is tudta, hogy a jelenlétem és a gondoskodásom fontosabb lesz minden közös utazásnál. Éreztem, ahogy a dűr felgyülemlik bennem. Hogy merészelte ezt megtenni mindenki előtt. Nem voltak szavak, amelyek leírhatnák azt a megaláztatást, amit éreztem. Lucasra néztem, és rájöttem, hogy ő is elszakadt. Az anyjára nézett, mintha valami magyarázatot akarna találni, ami igazolhatja ezt a viselkedést. Tévedsz, anyja, mondta Lukasz határozott hangon, de próbált nyugodt maradni. Nem fogadom el, hogy ezt csináld, főleg a házasságomban. Ezt a pénzt a feleségemre költöttem, ahogy az volt a kívánságunk, és nem rád. A feszültség érezhető volt. Körülöttük mindenki elhallgatott, és várta, mi fog történni ezután. Donna Helene egy pillanatra elhallgatott, de hamarosan az arca dühbe torzult. Ilyen tiszteletlen leszel, fiam. Mindazok után, amit érted tettem. A harca tetőfokára hágott. Nem tudtam, mit tegyek. Azt akartam, hogy minden véget érjen, de ugyanakkor egy részem sokkos állapotban volt, nem hitte el, ami történik. Lukasz, aki most már láthatóan ideges volt, meghúzta a kezem, és egy távoli sarokba vezetett. Nem tudtam, hogy ezt fogja tenni, mondta megtört hangon. Sajnálom. Nem tudom, mi történt anyámmal. Tudtam, hogy őszinte volt, de ez nem csökkentette a történtek hatását. Egy napon, amelyről azt hitték, hogy életünk legboldogabb volt, az anyja mindent érzelmi csatatérré változtatott. Telt múlt az idő, és a dolgok nem tértek vissza gyorsan a normális kerékvágásba. Az esküvő gyönyörű volt, de a fogadás soha nem lesz ugyanolyan. A köztünk és Lukasz édesanyja közti megosztottság soha nem oldódott meg teljesen, de idővel a legfontosabbra tudtunk koncentrálni. A kapcsolatunkra és a családunkra,
bár ennek az epizódnak az árnyéka sokáig ott volt. Hónapokkal később Lucas és én még mindig arról a napról beszélgettünk. Néha sajnálkozva beszélt édesanyja viselkedéséről, máskor megpróbálta igazolni a történteket, mintha a két világ egyesítésének módját akarta volna megtalálni. De tudtam, hogy bár a szerelem erős volt közöttünk, ez az epizód olyan sebb volt, amely bár lassan begyógyult, soha nem felejtődik el. A házasság nem csak két ember szerelméről szól, hanem a családdal való kapcsolatokról is, és ez volt az első nagy próbatétel, amellyel együtt néztünk szembe. Ma már visszatekintve megérthetjük, hogy a legnagyobb kihívás néha nem kívülről, hanem saját otthonunkból fakad. Ezzel pedig megtanuljuk megerősíteni az egyesülésünket, tudva, hogy a konfliktusok ellenére mindig a szeretet kell, hogy legyen az a vezérfonal, amely összeköt bennünket. Még mindig visszhangzott az agyamban anyósom veszekedése a recepción. Lucas számára ez hatalmas súlynak, nehezen gyógyuló szebbnek tűnt. De valami azt súgta bennem, hogy Donna Helene története hiányos, hogy van még valami, amit nem mondott el. Miután hetekig próbáltam megemészteni mindent, ami történt, váratlan történt. Egy délután, amikor Lucas dolgozni ment, felhívott Lucas testvére, Rafael. Mindig távolabb volt, de a telefon hangja tele volt feszültséggel. Beszélnem kell veled, Kyle. Lucas anyjáról van szó. Van egy percéd. Meglepődtem. Miért akart Rafael erről beszélni? Tudtam, hogy nem áll túl közel az anyjához, de ez kíváncsivá tett. Nos, találkoztunk a város kávézójában. Rafael láthatóan kényelmetlenül érezte magát. Tudtam, hogy van valami fontos, amit el akar mondani, de habozott elkezdeni. Nem tudom, hol kezdjem, de azt szeretném, ha tudnál valamit, mielőtt bármilyen döntést hozol a kapcsolatotokról, mondta, miközben ide-oda nézett, mintha félt volna, hogy meghallják. Tudod, hogy mi a kapcsolat Lucas és az édesanyja között, igaz? Ő mindig is nagyon irányító, nagyon birtokló volt. De amit nem tudsz, az az, hogy évek óta Donna Helene tett valamit, amit nem is lehet elképzelni, valamit, ami úgy befolyásolta Lucas életét, hogy sosem akarta, hogy megtudt. A kezeim elkezdtek izzadni. Mi lehet az? Mit tehetett? Amikor Lucas egyetemen volt, komoly kapcsolata volt. A barátnője csodálatos lány volt, de végül szakítottak, mert ahogy ő mondta, az édesanyja nem hagyta jóvá. Annyira megszállottja volt annak, hogy Lucas ne legyen együtt valakivel, aki nem az ő típusú, hogy mindent megtett, hogy szétválassza őket. Közvetlenül beavatkozott a kapcsolatukba, rossz dolgokat mondott a lányról, történeteket talált ki, és a legbizarrabb pénzt ajánlott neki, hogy hagyja el a lányt. Megdöbbentem. Hogy nem tudtam erről? Miért nem mondta el nekem Lucas? Tudom, hogy még most is bánja, de nem tudja, hogyan kezelje a múltat, azt a súlyt, amit az édesanyja rátett az életére. Mindig is félt szembenézni vele, hogy még jobban csalódjon benne. Lenyeltem egyet, próbálva feldolgozni mindazt, amit Rafael mondott. Donna Helene képe, amit eddig elém tárult, egy manipuláló nő volt, de ez sokkal többnek tűnt, mint amit elképzeltem. A beszélgetés után valami megváltozott bennem. Már nem láthattam Donna Helenát pusztán úgy, mint egy nehezen kezelhető nőt. Ő valami sokkal sötétebb dolgot rejtett, valamit, ami mélyen befolyásolta Lucas életét. Tudtam, hogy beszélnem kell vele. A harag és kényelmetlenség, amit a recepción éreztem, még friss volt, de most már sürgetőbbé vált, hogy megértsem a motivációit. Nem csupán egy önző vágy volt, hogy irányítani akarja a fia életét. Volt ott valami más, sokkal több. Úgy döntöttem, elmegyek Donna Helene házába. Amikor megérkeztem, meglepetnek tűnt, de nem tett semmit, hogy elrejtse a kényelmetlenségét. Kyle, mit keresel itt? Nincs már semmi, amiről beszélhetnénk, mondta, zárt arckifejezéssel. Meg kell értenem, mi történt, Donna Helene, mondtam, próbálva megőrizni a nyugalmam. Valamit tettél a házasságomban, ami mélyen megbántott. De miután beszéltem Rafaellel, rájöttem, hogy van valami más is, valami, amit elrejtettél. Egy pillanatra csendben maradt, a szemei elkerülték az enyéimet. Aztán végül halkan, szinte sóhajtva így szólt. Nem akartam, hogy Lucas úgy szenvedjen, ahogy én szenvedtem. Egyedül neveltem fel, segítség nélkül, és annyi férfi hagyott el engem az életemben, otthagyva engem vele. Féltem, hogy elveszítem az egyetlen férfit, aki maradt nekem, és az egyetlen mód, ahogy meg tudtam tartani, az az volt, hogy irányítottam őt.
Tudtam, hogy képes valami nagyra, de nem akartam, hogy kikerüljön az irányításom alól, mint annyi más férfi előtte. Pillanatra elhallgatott, és engem nézett üres tekintettel. Amikor Lucas elment az egyetemre és megismerte azt a lányt. Tudtam, hogy beleszeret. És tudtam, hogy ha vele marad, el fog hagyni engem. Nem bírtam volna elviselni, hogy ismét elveszítek egy gyereket. Ezért próbáltam elválasztani őket. És amikor te beléptél az életébe, benned egy új fenyegetést láttam. Tudtam, hogy szeret téged, és ez még jobban megijesztett. Nem akartam elveszíteni őt, Kyle. Szavak nélkül maradtam. Az ő szavai olyan mély fájdalmat árultak el, hogy egy pillanatra együttérzést éreztem. De ez nem törölte el a rosszat, amit tett. Tönkretetted azt, amit én és Lucas együtt próbáltunk felépíteni, mondta Lucas hangja mögöttem. Ő ott állt az ajtóban, fájdalmas arckifejezéssel nézve az édesanyját. Tudtam, hogy valami nincs rendben, anya, de nem akartam elhinni. Próbáltam olyan fiú lenni, akit mindig is akartál, de nem vetted észre, hogy fullasztasz. A következő napokban hatalmas feszültség volt Lucas és Donna Helene között. Ő próbált bocsánatot kérni, de a szavai nem voltak elégségesek ahhoz, hogy eltüntessék az évek manipulációját. Amit nem vártam, az volt, hogy mindazzal, ami történt, Lucas úgy döntött, hogy második esélyt ad édesanyjának, de más módon. Értem, hogy fájdalmai vannak, de ez már nem irányíthat engem, mondta nekem határozott arckifejezéssel. Nem élhetek tovább abból, amit az édesanyám akar. Szükségem van térre, hogy önmagam legyek, Kyle. És azt akarom, hogy támogass ebben. És abban a pillanatban megértettem Lucas valódi küzdelmét. Többre volt szüksége, mint valaha, hogy megszabaduljon a múltjától, és ehhez nem csak az édesanyjával, hanem a saját félelmeivel és bizonytalanságaival is szembe kellett néznie. Bár voltak sebek, amiknek begyógyulása időbe telt, egy dolog világossá vált. A kapcsolatunk, az egymás iránti szeretetünk alapja erősebb volt, mint bármilyen manipulációs kísérlet. Úgy döntöttünk, Lucasszal, hogy előre lépünk, és megteremtjük a saját történetünket, távol Donna Helene árnyékától. De örökre, az a pillanat a recepción örök gyelképe lesz egy új korszaknak az életünkben. A küzdelem, a választások és, mindenek előtt, egy olyan szerelem, amely nem hajolt meg a múlt Capricius igényei előtt. Az élet tovább folyt, de a házasságunk recepcióján történt események árnyéka sosem hagyott el minket. Lucas és én tudtuk, hogy a kapcsolatunk olyan próbák elé van állítva, amikre nem is számítottunk. Minden egyes beszélgetés az édesanyjával, minden kísérlet arra, hogy újra átvegye az irányítást Lucas élete felett, emlékeztetett minket arra, mennyit haladtunk előre, és mennyit kell még fejlődnünk. Donna Helene viszont mindent megtett, hogy visszaszerezze az elvesztett teret. Gyakran kezdett telefonálni, bocsánatot kérni, még otthonra is megpróbált eljönni. De ellentétben azzal, amire ő számított, Lucas nem engedett. Világos határokat húzott, amiket bár nehezen fogadott el, de szükségesek voltak a mi jólétünk érdekében. Azonban, idővel, valami változott. Donna Helene fokozatosan kezdte felismerni, hogy Lucas élete egyre inkább elhúzódik a kezei közül. És talán, legbelül, tudta, hogy a dolgok kezelésének módja nem volt a legegészségesebb. Ő, aki annyi éven át próbálta megőrizni az irányítást minden felett, szembesült egy keserű igazsággal. Egy gyermek szeretetét nem lehet erőltetni, és a tisztelet sosem jön a dominanciából. Hónapokkal később Lucas és én úgy döntöttünk, elérkezett az idő, hogy legyen egy utolsó beszélgetés. Bátorítottam őt, hogy adjon Donna Helenának egy esélyt, hogy bizonyítja, képes változni, hogy végre megértse, mit tett rosszul, és próbáljon valamilyen módon kibékülni. A találkozóra egy őszi délután került sor. Feszülten ültem Lucas mellett, miközben Donna Helene belépett a szobába. Másnak tűnt, sebezhetőbbnek, mintha az elmúlt hónapok súlya arra késztette volna, hogy elgondolkodjon a döntésein. Tudom, hogy sosem voltam könnyű anya, és hogy a hibáim hatással voltak mindkettőtök életére, kezdte, megtörten, törékeny hangon. De itt vagyok, hogy bocsánatot kérjek. Nem a saját fájdalmamért, hanem azért a fájdalomért, amit nektek okoztam. Ránéztem Lucasra, aki még mindig csendben volt, de a szemei, amelyek korábban tele voltak haraggal, most lágyabbak voltak. Tudtam, hogy ez a pillanat fontos számára, számunkra, mint család. Nem tudom, hogyan építhetnék fel egy egészséges kapcsolatot veled, anya, mondta Lucas nyugodt, de határozott hangon.
De hajlandó vagyok próbálkozni, mostantól. Nem magamért, hanem érted, mert úgy tűnik, próbálod megérteni, mit tettél rosszul. Donna Helena ránézett, könnyekkel a szemében. Az a nő, aki mindig is irányítani próbálta mindent, most sebezhetőnek tűnt, összetörve a fia őszinteségétől, aki végre megtalálta az erejét. Kinyújtotta a kezét, nem mint birtokló anya, hanem mint megbánó nő, aki először értette meg, mit is jelent a valódi sebezhetőség. A következő hónapokban Lucas kapcsolata Donna Helenával kezdett átalakulni. Nem volt könnyű. A megbocsátás útja hosszú és gyakran göröngyös. De ellentétben a múltbeli időkkel, most már volt hely az együttérzésnek és a kapcsolatok újjáépítésének. Lucas végre megszabadult édesanyja állandó nyomásától. Kezdett közeledni hozzá, de már tudatosan, hogy saját döntéseit kell hoznia. Ő és én most már saját életünket éltük, és Donna Helena jelenléte többé nem tudta befolyásolni azokat a döntéseket, amiket hoztunk. Az, ami korábban haragból és sértettségből felépített fal volt, most egy kommunikációs híddá alakult. És én idővel megtanultam, hogy a szeretet nem csak türelmet, hanem határokat is igényel. Tudtam, hogy ahhoz, hogy a házasságunk virágozhasson, támogatom Lucast, de tiszteletben kell tartanom az ő terét az édesanyjával. Mindketten felnőttek voltunk, és a dinamikát, ami köztünk háromunk között kialakult, újra kellett határoznunk, de mindig tisztelettel és megértéssel. 5 évvel a szörnyű esküvő után, Lucas és én erősebbek voltunk, mint valaha. A kapcsolat Donna Helenával nem volt tökéletes, de átalakult. Lucas, aki korábban megosztva érezte magát a szeretetünk és az édesanyja elvárásai között, most már biztos volt abban, hogy szeretettel és tisztelettel mindkettőjüknek lehet helye az életében anélkül, hogy egyikük is elpusztítaná a másikat. Egy téli délután mindannyian összegyűltünk Lucas házában, hogy megünnepeljük az esküvőnk évfordulóját. Donna Helena ott volt, mellettünk, de most nem ő volt a figyelem középpontjában. Olyan anyaként volt ott, aki végre megértette, hogy az ő szerepe nem az irányításban, hanem a támogatásban rejlik. Lucas gyengéden fogta a kezemet, és ránézve láttam, hogy mindazok ellenére, amin keresztül mentünk, a szeretetünk csak erősebbé vált. Az a harc, amit meg kellett vívunk, a csavarokkal, konfrontációkkal és kihívásokkal, csak még közelebb hozott minket egymáshoz. És végül, ez volt, ami igazán számított. A mi szerelmünk túlélte a viharokat, a drámát, a manipulációt és a titkokat. És mellette megtanultam, hogy a családok hullámvölgyekből állnak, de mindezek fölött választásokból. És ami még fontosabb, a megbocsátás mind másoknak, mind magunknak ő az, ami felszabadít bennünket, hogy tovább léphessünk. Így történt, hogy ami egy fájdalmas napon kezdődött, végül egy új kezdeté vált. A megbocsátás, az igazság és a megértés egy szilárd alapot építettek, és tudtam, hogy most végre készen állok arra, hogy leéljem az életet, amiről mindig is álmodtam, Lucas oldalán.